először csak körökből fog állni a minta, és már most én látom, hogy ez milyen színű virág lesz. Piros rózsa fog kialakulni ebből. És mellettem biztos, hogy mindig egy kék, ne felejts, vagy egy kis kék virág van a piros rózsák mellett. Kalocsán vagyunk. Halál Zsuzsa egy övre rajzolja fel a hímzés előtt a mintákat, vagy ahogy itt mondják, írja fel ezeket az anyagra. Az, hogy milyen színű és formájú virágok kerülnek egymás mellé, nem a véletlen műve. A kalocsai hímzések ezek alapján jól felismerhetőek. Az egyik íratlan szabály, én soha mást nem figyelek, legelső a kék ne felejts. Nálunk a kék ne felejtsnek sötét sárga a közepe. Mindenhol virágos sárgára varják, csak kalocsán nem. Halál Zsuzsa a hímzés tudományát még gyerekkorában leste el édesanyjától, illetve mesterétől, Romsisné Szarkaverától. Az az egyszerű parasztnéni, az az egyszerű asszony úgy tudta átadni nekem maga a pingálás művészetét, meg az írás, tehát amivel kezdődik szinte a hímzés. És nagyon szeretném én is továbbadni, mert vannak fiatalok, akik érdeklődnek, igaz, nem olyan számba már, mint régebben, de akik ezt szeretnék, azt megtanulhatják. Itt már egy különleges csipke minta készül kézi és gépi munka ötvözetével. A 6 darab körülbelül 160 cm hosszú díszfüggöny a budavári palota déli összekötő szárnyának ablakát díszíti. A királyi palota redőnyeit és rólóit 1900 körül Magaziner Lajos redőnygyáros készítette el. Az ő számláiból derült ki az, hogy akkoriban az ablakokat hollandi csipkés függönyrészekkel varázsolták szembé. Ez látszik is az archív felvételeken, de meg kellett fejteni, hogy mit értettek hollandi csipke alatt. Az világos volt, hogy ez nem egy kézi vert csipke volt, hiszen több száz métert kellett ebből megcsinálni a palotába. Föl kellett fejtenünk, hogy milyen technikával készült ez, és meg kellett fejtenünk a pontos mintát. Ugye az archív felvételeken nem látszott egészen pontosan. Viszont találtunk analógiákat ehhez, tehát megtaláltuk pontosan ezt a mintát egy polgári lakáson, egy más technológiával, egy VART technológiával. Utána megfejtettük, hogy ez az áttört hímzés, ez hogyan készült, és eljutottunk Kalocsára, ahol az itteni hímzőnők ezt a technikát még ismerik, még meg tudják valósítani. A mintákat, a függőnész anyagának újratervezését alapos kutató munka előzte meg. Rostás Péter művészettörténész Angyal Tibor tervezővel, illetve Szatmári Judit és Erdei Lilla textil szakértővel, textiltörténésszel dolgozott együtt. Halál Zsuzsa népi iparművész a megkapott tervek alapján először sokszorosította a mintákat. És utána én ezt lesablonáltam pamutvászon anyagra, majd a varógépbe berámáztam a pamutvászon anyagot, és utána kivágtam magát azokat a minta egységeket, ami a rámába belekerült, majd kolbászvarással szektem be az alját, lyukak vannak benne, amit ilyen lábazással kell összekötni magát ezeket a csigaformákat, és utána következik a következő ráma. Az anyagot fehérítik, keményítik, a legvégén pedig beszegik és felvarják. A különleges ablakdíszeket az augusztus 20-án a budavári palota déli összekötő szárnyában megnyílt Szent István terem előszobájának és folyosójának ablakai lehet megcsodálni.